Na sziasztok, én lennék kis kínai szakács. Főzni könnyű. Szendvics. Ez főzős játék. Én főzni. Szendvics. Husi szendvics, husi szendvics. Maradjál már csöndbe. Megperítjük a husi szendvicset. Így jó a husis szendvics. Ne fújjad, mert megfajellek. A husisat felvágjuk. Husi. Ne repülj, husi. És megetetjük. Zabálj. Nem zabálj. Na jó. Gratulálok. Ne kicsit csináljunk egyszerűbbet. Mondjuk egy dinnyét. Süssünk meg. Nem tudom miért. Süssük meg. Kell rá kis citrom. Igen, fura hangja van, bocs. Megsózzuk a dinnyét. Meg borsozzuk. Ilyet rakunk rá. Rakunk rá csilit. Rakunk rá paradicsomot. Mustárt. Jó. Ezt a dinnyét felvágjuk. Ja nem. Ebből inni lesz. Kis víz. Ezt vízzel felhigítjuk, és bele rakunk még csilit. Így biztos ízleni fog. Így el. Szerintem elnyerte a tetszését. Itt a pohár. Ó, Deb! Na jó, csináljunk valami normálisan. Mondjuk barack. És narancsból. Megedd már. Csinálunk narancs barack turmixot. Így, hozzuk a narancsot. Nem iszol bele, mert megfejel. És akkor még rakunk bele pineapple, ja nem, rakunk bele pineapple-t. Na, rakunk bele ananászt. És kis víz. Most ihatsz. Ezt én jónak veszem. Nem csinálok semmit. Ne nézz ide. Mondod, ne nézz ide. Na, most ihatod. Nem volt jó. Miért? Egyél kukoricát. Úgy. Jó, csináljunk valami normális kaját. Rizs. És polip. Jó. Ezt összevágjuk kockákra. Na, úgy. Ez jó. Ezt tartjuk meg. Többit meg eltett. És akkor ezt megsütjük. Ezt odaokába. Wow. Na süljé egy brékkel. Szerintem már jó. De még kifőzzük a rizst. Olajba. Egyértelmű. Ez menő már. Ez milyen rizs lett? Ez krumpli. Ez krumpli, ez nem rizs. Ezt felvágom. Új. Ez a bár. Na, nézzük a rizsre, mit mond. Értem, most jó. Néga. És polip. Na, beokádik. Csak fogyatékost játszik, úgyhogy gondolom jó. Még egyet csinálok, egy halat.
Nem, várjatok, ezt tedd meg. Akkor lerakom. Akkor csinálunk kálabászt. Ezt megeszi. Gratulálok. Ne nézd, nem adom oda. És mibe kell? Nem tudom. Itt kell, nem? Felforralni. Hülyeslit, vagy mi ez? Így kell. Nem? Mindegy. Nekünk így lesz. És ketté vágjuk. Így. Kajálja. Ott van, kapd el. Fuksi, kapd el. Hallod? Fuksi. Úgy. Na, a répa egészséges. Mit csinálsz? Úgy. Mindjárt megfejellek. Na, sziasztok.